Előkészületek. A préselt földtégla falazatunkat két sor elválasztó rétegül szolgáló, nagyméretű téglasorra épít. A falvégekhez és a sarkokhoz háromnegyedes téglákat készítünk elő, melyeket bekarcolással és a darabrész óvatos leütögetésével állítunk elő, ügyelve arra, hogy az ellenoldali éles alátámasztás a kívánt törés helyén legyen. Célunk, hogy mindenhol megvalósuljon a legalább egynegyed téglányi átfedés. A kötőanyagként használt sár nem különbözik sokban attól, amit a fecskefalhoz kevertünk, leszámítva, hogy itt apróra vágott szárú szalmát, azaz töreket keverünk az anyaghoz, és hogy egyszerre jóval kisebb mennyiséget keverünk be. Bocsánat, hogyha néha egy darab téglát vagy követ kikapok. A sarat kissé nedvesebbre is keverjük, így ha a szárazabb tégla ki is rántja a vizet belőle, még mindig könnyen lehet vele falazni. A másik megoldás, hogy kevésbé folyós földnedves anyaggal dolgozunk, és inkább a téglákat nedvesítjük be közvetlenül a beépítés előtt. Az első sor lerakása. A falazást a sarkok lerakásával kezdjük meg. Az első háromnegyedes téglát egy jól elterített, 1 cm vastag sárrétegre helyezzük le a sarkon, majd egy kezdő háromnegyedes elemet elhelyezünk az egyik falvégen is, ügyelve, hogy a téglakötés szabályai az alap téglasorhoz képest is megvalósuljanak. Előbb kőműves kanállal megfelelő mennyiségű sarat hordunk fel, majd nyomással elkezdjük a tégla helyére igazítását. A saroktéglákhoz, illetve falvégi téglákhoz fogjuk állítani a teljes első sor vízszintjét és oldaltartását, ezért hosszú vízmértékkel mindkét irányból nagyon pontosan beállítjuk, gumikalapáccsal óvatosan a helyükre igazítjuk őket, vízszintesen és függőlegesen egyaránt. A vízszintet érdemes a folyamat végén újra leellenőrizni. A rövid falszakaszokon is beállítjuk az első háromnegyedes elemet, majd az így pozícionált sarkokhoz kifeszítjük a madzagot, ami vezetni fogja a sorunkat. Ezután elkezdhetjük a falkötés szabályai szerint lehelyezni a téglákat, a madzag mentén végigrakva a futó elemeket a sárhabarcs terítés tetejére. A homlokfalra kent anyaggal, a függőleges fugák kialakítására is ügyelve, folytatjuk a téglák lehelyezését, valamint a kézi, illetve gumikalapácsos ütögetéssel a megfelelő szintre állításukat. A vezetősor lerakását egészen az előre lehelyezett háromnegyedes záró elemig folytatjuk. Négy darab kötőre rakott, háromnegyedes nagyméretű égetett tégla falvéglezárás tetején a hosszabb falvég kialakítását 3 darab futóra rakott háromnegyedes elemmel oldjuk meg. Hasonlóan járunk el a rövidebb falvégen is. A rövidebb falszakasz külső oldalán
Kötőhelyzetű elemekkel haladunk. Végül a hosszanti részt a szintén háromnegyedes elemekkel megoldott sarkokból indítva a kötőhelyzetű elemek lerakásával folytatjuk. A helyes pozícionáláshoz továbbra is gumikalapácsot és szintező lécet használunk. A méretkoordináció miatt itt szinte csak fuga nélkül férnek be a kötőhelyzetű elemek. Bár itt ezt most sikerült elkerülni, szükség esetén hosszában is meg lehet vágni a téglákat. Elkészült tehát az első sorunk.